Üdv mindenkinek, sziasztok! Ahogy a múlt héten már beharangoztam, az örök párharc következik legalább márkában, bár a két autónak vajmi köze nincs egymáshoz, de legalább lesz BMW és lesz Mercedes is. Már is kezdünk! Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. János, hozzád fordulok, pedig BMW-vel fogunk kezdeni, hiszen úgy tűnik, mint egy BMW, de az avatott szem a feliratokból és a felniből láthatja, hogy van egy kis baj. Egyébként a múltkori adásban a 850-nél Csabi utalt rá, hogy az Alpina márka az pont azt képviseli márkailag, mint amit egyébként az M8-hoz képest a 850 képvisel a családon belül. Mondtam neki, hogy nem kell sokat várnia, hiszen itt van egy olyan különlegesség, amit az utcán pont azt beszélgettük a tulajjal, hogy nem biztos, hogy az emberek tudnak, hogy ez mekkora különlegesség. Hát sőt, én ahányszor találkozom emberekkel, és így nagy boldogan mondom, hogy ez Alpina, fogalmuk nincs, hogy miről beszélünk. Ugye ez tényleg a BMW alapokon nyugvó autó, de az Alpina gyakorlatilag ezeket átdolgozza teljesen, tehát akár még a Carpit is ugye más ezekbe direkt egy ilyen elegánsabb és sportosabb is egyben, mint a normál termék, de tényleg nem annyira extrém, mintha mondjuk egy M3 lenne. Nagyon érdekes, mert az áruk is egyébként sokkal jobban megmarad. Tehát, hogy hiába apró részletekben másabb, valahogy mégis sokkal jobban tartja az árat. Mondjuk most pont a BMW már megvette a Alpinát. 2025-től. Igen, úgyhogy onnantól kezdve nem tudom, hogy ez hogy lesz, de addig az biztos, hogy ezek mindig is egy értékes autók lesznek, és ez különleges tényleg, mert ez a E46 kombira épül, ez egy B3, és abból is ugye a Touring, tehát hogy azt hiszem 400-at gyártottak belőle összesen, hogy ez egy 3.3-as, a 3 literes motor lett 3.3-ra felfúrva, és 280 lóerős, de például az is jellemző az Alpinákra, hogy hiába erősebb, általában jobb átlagfogyasztást tud, mint a gyári motor. Tehát tényleg nagyon szépen mindent megcsinálnak, újra programozzák, a váltót is általában újra programozzák, ugye ebben nem tudnak újra programozni, mert ez manuális váltós, de ami automata azt is, tehát hogy, ugye ültem már egy-két jó Alpinába, tényleg nagyon jó autók. És hát ugye Csabinak meg van hozzá kötődése is. A Herr Bovensiepen személyesen ismeri. Igen, aki ugye a Bovensiepen család, aki az Alpina gyárnak a tulajdonosa. És annó volt olyan szerencsém, hogy náluk még annó a gyári csapatba versenyezhettem 2009-ben, és amikor ott a szerződés aláírásod, akkor ugye kimentünk Buchlóba, ahol a cég központja van Münchentől nem messze, és ott van a gyár is. Egyébként tudni kell, hogy a nagyobbik bevételi forrás nekik a borokból van egyébként, tehát borászat, és mellette persze autókkal is elkezdtek annó foglalkozni. Időközben persze az autóágazat is felfutott, de sajnos a mai világ követelményei, az elektronika túlburjánzása és a modern autók elektromos, meg hibrid hajtási rendszer, meg mindennek a komplexitása véget jutottak egyébként arra a megoldásra és döntésre, hogy ugye 2025-től a BMW át fogja venni az Alpinát, mint márka, tehát megvásárolja a céget. Meg fog maradni, csak valószínűleg azonnantól kezdve egy kicsit más érát fog képviselni, mint eddig, de a lényegtelen, tehát van személyes kapcsolat is. Imádom ezeket az autókat, mert egy különlegesség, tehát tényleg, ahogy Jani elmondta, ez nem csak az, hogy nem egy tuning cég, ez egy autógyártó, elég nagy a különbség, hiszen különböző modellsorozatokat kínálnak, nem az, hogy valaki oda viszi az utcai autót, és akkor ráraknak másik felnit, meg kicsit meghebrákolják, nem. Itt vagy új autót veszel, vagy semmiet, tehát és akkor az közvetlen tőlük, mert van olyan modell, amit ők is a gyárból majdnem készen kapnak, szétszednek, átalakítanak, de van olyan, amelyik csak a karosszéria jön, a motort ők építik hozzá, és akkor ott építik be, attól függ, hogy melyik sorozat éppen milyen szinten van. És motortuningban is például nem csak az volt, ahogy régen se ugye felfúrták, hengerült tartalom növekedett, stb. Nem csak, hogy kicsi turbónyomás vagy valami, ami ma divat, hanem teljesen más
alapokon épül. Ez a mai napig így van, tehát az aktuális B3-as is például a mostani M3 blokkját használja, de mások benne a dugattyúk, más a turbó, más a vezérlés, minden más, és így áll össze egy teljesen más hangolású motor, mint ami akár az M340i, vagy akár az M3. Tehát lényeg az, hogy különleges nagyon. Van benzines is, dízel is, ekkortájt még csak benzines volt, és nagyon nagy öröm számomra, hogy itt egy ilyen E46-ot láthatunk. Játszátok le, nagyon kíváncsi vagyok. Dióhéjban. Te nagyon szépen összefoglaltad a céget. Nem, nekem tetszett. Ne legyél már szenya! Na mehet? Megyek. Menjél, melegítesz vele? Persze. Ja, azt eddig nem mondtam, hogy full széria az autó, a Spert csinálták meg benne, meg a normál szilentek, ugye amúgy is már ilyen a kóra azért már. Azok vannak kicserélve. És az poliuretán szilentre van kicserélve, úgyhogy amúgy minden más. És a nagyon ijesztő szám. Amit nem mondtál, hogy 363 000 van benne? Igen. És ilyen állapotban és van. Ilyen állapotban még működik. És nem füstöl kéket, meg semmi? Mondom, amit próbáltam eddig Alpinát, olyan motorokat csinálnak, hogy kész. Hű, de szépen úszik át. Hát igen. Ez jó kép lesz. Figyelj, viszont hangélmény annyira nincs. Az nem vészes, igen. Vagy hogy mondjam, igen, azt el tudnék viselni többet. Ott is jött egy keresztet. Igen? Úszkál a csávó? Úszik egy kicsit. És úgy látom, hogy csak a balosokba. Lehet, hogy a jobb hátsó kerékkel nincs annyira kibékülve. Jó, hogy forgatunk, mert így legalább megvan a nyomok. Egyébként igen. Így fel tudjátok festeni a fiatal nemzedéknek, hogy majd merre kell menni. Elég színes a kijáratív, elég színes, hogy hova férte. Ugye ebből volt S is, ugye, ami erősebb, de ez csak a sima B3. Tényleg az a furcsa, hogy most már ugye a dízelekben is olyanokat összeraknak, hogy... Na, a másodikra már. Most melegedett be. Hát dízelből is most már ilyen csapásmérőket összeraknak, igen. És első kör 51,042. Összidő 1 perc 35,952. A méltán népszerű X545e, a BMW-t keresek, arra 1/10. 323 E36 Coupé, az annál már fél tizeddel gyorsabb, 130 i-nél pedig másfél tizeddel gyorsabb. Jó, de hát itt eldriftelt a... Igen. Volt régen. És a pár héttel ezelőtti Volkswagen Golf 7 GTE-nél 200-addal, tehát ahhoz tudom még hasonlítani. Ez a 62. a kombik közül egyébként. Igen. Fönt a kis táblája. Igen. Meg Jani elmondta, hogy 363 000 van benne. Ahhoz képest pláne nagyon menőn nézett ki mindaz, ahogy kinéz, meg ahogy közlekedtél vele. Az első körben még vagy nem volt meleg a gumi, vagy tudod, hogy itt a tulaj, és akartál neki élményt adni. A második körben is lehetett volna, csak akkor próbáltam más stílusba. Nagyon, ez az autó annyira finom, elképesztő. Az, hogy mennyi van benne, soha senkinek nem tudna föl. A váltó, minden hibátlanul működik.
elképesztő jó. És az egész sejmessége, puhasága, és az egésznek ez a játszik könnyedsége. Milyen élmény egy kombival, amin nem látszik, hogy mit tud így keresztbe menni, hogy gyakorlatilag bárhonnan, bárhova. Azt hozzá kell tenni, hogy azért óriás tapadásunk nincsen, de tök mindegy, hibátlan. Tehát ez egy elképesztően jó. Elképesztően jó, úgyhogy ez egy Alpina. Lehet ráalkudni, tudod. Ennyi. Figyelj, ez neked tetszeni fog. Erre is ráalkudsz, János? Ja. Meglátjuk mindjárt. Annyira egybe van. 51-0-át mentél egyébként. BMW között ilyen 323 E36-ot ver Nyilván meg. egy picit lehetne gyorsabban. Nyilván láttam, igen, ennyi, de igen. gondoltam, hogy az most kicsit mindegy. Igen. Ami érdekes egyébként, hogy a pár héttel ezelőtti Golf GTE-vel ezredeken van például. Ahogy működik az autó, az csodálatos. Hát meg ahogy kinéz, ennyi kilométer után, tehát... De nem tűnik föl. Annyira patika, hogy az egész egybe van a kormánymű, nem tudom mennyire láköltve, vagy hogy van karbantartva, valószínűleg jól. Ránézek a tulajra. Igen, jól. Tehát nyilvánvalóan azért nincsen kispórolva belőle semmi, de... És a 6 hengeres motor sejmessége, meg amilyen nagyon finoman, lineálisan adagolja a teljesítményt, tehát ez egy műszer. Ami meglepő volt, és beszélgettünk, és egyébként olyan hívta fel a figyelmet, hogy hangja annyira viszont nincsen, tehát kipufogó hanga. Nem, az nem annyira erős. Igen, azt tök érdekes, hogy alapvetően egy ilyen belül is inkább olyan kellemes, de nem. És inkább nem a 6 hengert hallod, nem a kipufogót. Igen. Nem ilyen, nem. Na, amikor elkezdesz elképzelni egy jó autót, akkor ezeket az elemeket próbálnád összekép rakni. De szép pontosan csúsztatta ő is ki. Ugyanaz az átmeneti sebesség, ez a 109-110. Pedig neked ugye a kigyorsításod az nem volt a legoptimálisabb. Nem. Azért neki is csúszik. Persze. Csak szerintem próbál úgy csúszkálni, hogy így az észszerűség határán. Igen. Na, ezért szeretem az Alpinákat. Meg is tudom. A személyes emócióktól eltekintve. Hát igen, meg hogy ezt lehet vele csinálni 363 000 kilométer után. De az autó nagyon egyben van. 49,993. Hoppá! Azért mondom, hogy lehet azért gyorsabban. 210. A második kör már tiéd volt, mert hogy 2 körön 0,7, egy körön viszont 1,1. Aha. Tehát, hogy az első kört azt nagyon ő nyerte, a másodikat viszont meg erősen te. Jó, hát ez érthető. Igen. De az, hogy egy M240i M-Performance alig jobb nála. Igen, hogy az ezredek, igen. Meg egy Hellcat, hogy más világból. Jó, hát de én most hasonszörűt próbáltam. E39 M5. Egyetlen tized. Egy tizeddel. És ha a modern világot nézzük, akkor az i440, az pedig 2 tized. Azért ez egy másik műsor volt. Hát első kört még tudtam magam tűrtöztetni. Igen, azt láttuk is. 1,1 másodpercet gyorsultál az első körön, és 7 tized maradt 2 körön, tehát a második körön már Csabi volt a gyorsabb. Viszont ezzel jócskán jöttünk előre, és most pont nézegettük Csabival a listába, hogy M240i M-Performance-szal mentek át. A modern világból egy ilyen BMW i440-nel 2 tizedre van lemaradva, és M5 E39 pedig 1 tized. Tehát nagyon ott van, ahol kell lennie, és ugye szoktuk mondani, hogy 50-en belül van már a sportkocsi, 49,993. Igen. Figyelj, zseniális, hogy Csabi is mondta, hogy az ilyen műalkotás. Tehát az, hogy ennyire egyszerűen lehet vele így menni a határon, és akkor van az, mikor még belül maradsz, de az nem esik jól, meg van második kör, amikor már inkább így tologatott kifele, de hogy
tényleg, ugye egész odáig a második körben úgy kiadta, és ott a sikánt azt elrontottam, és akkor akkor mondom, akkor haduszkáljon. De nagyon szép volt, mert nem őrült keresztet mentél, hanem ez a láthatóan folyamatos úszás. Nagyon, nagyon szép, és az irányítása, tehát tényleg, hogy 363 000 ennyire pontosan tudod odarakni, ahova kell, tehát hogy zseniális, tényleg brutális autó. Gratulálunk az Alpinának, meg nektek is, pici szünet, egy kis reklám, fiatalodunk nagyon sokat, és átállunk a csillagosra. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. És visszatértünk, mint a bumeráng, Mercedesre fogunk váltani, nem tudom, ki van belőle jobban felkészülve, én annyit tudok, hogy A45 és nem S, de AMG. Nekem a jelenlegi Mercik közül egyébként ez a forma tetszik talán a legjobban, és hát nagyon vicces története van az autónak, amit én fogok elmondani, aztán majd mindannyian értékelhetjük, hogy egy kedves barátunk, aki már régóta felajánlotta, és most, amikor hívtuk, hogy elhozza, akkor mondta, hogy hát jó, de igazániból előlegezték, és már a múlt héten. És mondta, hogy megkérdezi az új vevőjelöltet, hogy mi a sztori, majd kiderült, hogy hát a vevőjelölt is lap timing fan, úgyhogy mondta, hogy abban az esetben lehet vele menni, ha ő is kijöhet megnézni. Nagyon vicces, úgyhogy itt vannak a kamera mögött mindketten, mind a kettőnek még van mosolya, hát aztán majd meglátjuk, meddig tart. János, mit kell tudni a 45 AMG-ről? Hát ugye ez azzal, hogy nem S, ugye egy picivel gyengébb, ez a 381 lovas, ugye ez egy korai példány, de ettől függetlenül ez ugyanúgy összkerék, 2 liter turbó, tehát hogy én azt gondolom, hogy nem biztos, hogy ez hátrány, sőt lehet, hogy előny. Jó gumik vannak rajta, tehát hogy ugye itt haladt is már ez a kocsi, csak nem a mi kezünk által, ugye, úgyhogy szerintem alapvetően ez egy idevaló autó, aztán meglátjuk, hogy mit tud kihozni magából. A még jelenlegi tulaj azt is tudja, hogy 4 kör kell a guminak, hogy jól bemelegedjen, tehát tényleg látta már a kakusinget az autó, meg valószínűleg ő is. Csabi, te mit vársz tőle, hiszen tényleg ezek a fajta hot hatchek, főleg összkerékhajtással, amik igazán a kakucsra valók. Akkor nem úgy adta el, hogy garázsban tartott. Nem, tudja. Tudja hát főleg így, hogy egymás hívogatják, hogy a laptimingban hogy menjen a kocsi. Azt mondta egyébként az új tulaj, hogy beütötte az autót, hogy megnézze, hogy ez mi, és az első videó, amit talált, az a kakusról szólt az aktuális autóról, de mindegy. Jó, legalább tudja, hogy bírja. Tudja, mit vesz. Így van. Volt már itt valami hasonló. Hát 45-es. 45-es, igen. Hát figyelj, ha szerencsénk van, és sikerül megmelegíteni a gumit, akkor kíváncsi vagyok, hogy van-e érdemi különbség. Ezen egyébként bármi módosítás van, mert a felnit azt látom, hogy nem a széria. Csak az, igen. De azon kívül, ha nincsen, úgy tudom, hogy nincs. Akkor kíváncsi vagyok, hogy mi a különbség a A45 meg az S között. Tudom, hogy teljesítményben van, mindig is volt, de nem biztos, hogy az itt olyan óriási előnyt jelent. Hogy mennyire is igaz az, hogy ezek az autók idevalóak, konkrétan ez lesz 30. Mercedesünk, és az A45-es egyébként a 47.056-jával az abszolút harmadik Mercedes idő. Ugye a GTC a fehér vezet, és még egy S63 AMG Coupé tud 4/10-del gyorsabbat, de a harmadik helyen ez az A45-es van, úgyhogy ha meg tudjátok azt közelíteni, akkor ez a top 3-ba jó Mercedes szinten is, és nyilván azért a 47.0 azt tudjuk, hogy egy elég vad idő. Játszátok le, valaki megmelegíti, és megnézzük a tulajokkal együtt, hogy mit tud a... Menjen vele jönni. Mielőtt elalszik. Igen, 47.056, az igen. Hát a méretosztályban ez a legsportosabb szerintem. Tehát hát igen, meg azzal, hogy összkerék, igen, azért az... Teljesítményben nem nagyon van, ami felülmúlja. Persze az S. Konkrétan a 850i Cabrio a múlt hétről az 2000-del gyorsabb, mint a 45-es. Most megnéztem a nagy listában. Igen. Jó, hát kicsit más méretosztály. És mondjuk mind a kettő megveri a 458-as Ferrarit. És 200 vannak a 488 GTB-re. Mind a két tulaj bólogat. Ezek szerint a listából élnek. Ők ezzel fekszenek, ezzel kelnek. Majd hívjuk őket, rossz ha kérdés van.
Ahhoz képest egyébként, hogy az AMG-k alapvetően nem arról híresek, hogy itt túl lennének cicomázva, ez önmagában azért fő van szerelgetve minden szárnyal is. Jó, hát szerintem ez korosztályfüggő is, vagy hogy mondjam, tehát, hogy nyilvánvalóan az A45-öt azt a fiatalabb korosztálynak célozzák, és ott van igény ezekre. De jó pofa, mondjuk hozzá. A szexi nincs vele baj, csak hogy ahhoz képest, hogy mondjuk egy C43 hogy néz ki, igen. Amin alig látod, igen. hogy AMG, ezen látod, hogy itt valami sérülése van a tulajnak. Igen, elől is, hátul is van rajta különböző kiegészítő, de szerintem ettől olyan vagányka. A jó hír az, hogy nem az AliExpressről rendelted, tehát, hanem ezek ilyen gyári cuccok rajta. Azért volt már itt sok olyan, tudod, AliExpress Edition, nem is tudom, valami Lexusra mondtuk azt annól, emlékszem. Azért volt itt pedig az is gyári volt, igen. Az volt a baj. Jó, de hát az, igen. Nem, meg itt azért ott van a műszaki tartalom is, tehát nem a 160 CDI-re van a nagy szárny. Igen, úgyhogy nem rendelted meg rá, tehát beixelted azt, hogy ne legyen rajta, hogy ne látszódjon a hátulján, hogy ez 160 CDI. Csak amikor elrajtolsz a lámpától, füstöl feketén. Furcsán. Ez nem az volt. Akartam mondani, hogy furcsa helyről jött a hang. Kicsit az 1-es, 2-es között beleragadt a váltó. De egy kicsit. Te majd felfújod. Agresszívebben. Egyébként tényleg ez a rajtprogram mekkora divat lett. Igen, minden márkánál. Mindenkinél. Nem mintha valaki. Pedig egyébként, ha megvennék egy ilyen autót, én nem gondolom, hogy használnám. Hányszor? Igen, 2-3 alkalommal maximum. Valami a haveroknak megmutatni, de azon kívül meg annyira fölösleges. Hoppácska, 120. Az azért elég impresszív. Mondjuk a 47-0-át, hogyha célozzuk. Mondjuk ahhoz kell is, ahhoz kell a tempó, igen. Ez nem úgy van, hogy a 47 az nem jön össze izével 64-jel. De minden esetre elég komoly. Nem életveszélyes a hangja, csak amikor itt van előttünk, és főleg a váltásnál, de haladni halad. Egyenesbe is megindul. Igen, elhagyja a drónt, és az mindig jó volt. Na, hallgassuk, hogy állunk. És első kör 48,246. Következő 1 perc 31,275. Ugye gyakorlatilag eggyel lassabb, mint az S, de így is a 12. merci. Csak 63-ak, meg a C43 van igazából előtte. GT Coupé 43 még. 33 fokos most az aszfalt egyébként, wow. A jegyzőkönyv kedvéért. Az kemény. Egyébként 23 volt még másfél órával ezelőtt. Igen, de csak a napon árnyékban azért nem nyilván, de... Az elejét nagyon használja, úgy nézem. Igen, lefordulhat róla. 1,2-del lassabb, mint az S, de így is a 30-ból a 12. Mercedes. Főleg 63-ak vannak előtte, 253, meg ugye a C43, amivel kétszer is mentetek. Én azt néztem, hogy szerintem nem voltál elég agresszív talán, de egyébként meg tiszta kör volt. Hát akkor még eltoltál, még agresszív, akkor eltoltál az elejét. Nem tudtam vele befordulni, de furcsa, mert most direkt áttenyereltem, a hátsógom is elég meleg még, tehát olyan, hogy mondjam, a belülről ilyen jó élmény, meg minden, csak nem éreztem azt a nagy tapadást, hogy még jobban bedobni a kanyarokba, mert igazából akkor csak orral csúszol lefele. Corvette C7-et, az Audi S7, M135i, Merci GT Coupé 43 AMG, ilyenek vannak a környezetében. Meg a nagyon-nagyon komoly Leon Cupra 300 ST, tudod, persze, a kombi tuning volt.
48-2, hát azért sírni nem fogok. Nem, tehát jó, de mondom, szerintem még valahogy nem állt össze a tapadás, lehet, hogy még menni kell vele. Nem. Én nagyon csúszkáltam mindenhol. Igen? Ide-oda. De elejével, hátuljával? Elejével inkább csak. Tehát azért azt se értem el, hogy hátulja megmozduljon. Aha. Ő is manuálban van. Igen. Én direkt ráhúztam rajta tájből, már tudtam, hogy különben ledadog. Szenved bele egyébként, mert 111 volt az átmeneti sebessége, és neked 120. Én bátran vagyok. Meg hallani azt, hogy beledadog a váltást, tehát valószínűleg amikor parancsot ad neki, az már késő. Első kör 49,363. Új. Nagyon más. 1 perc 33,231. És mind a két körön kapott egy másodpercet, mert a másodikon is kapott még egyet rá. Nem tudom. Jaj. Na mi van, vége? Befejezted? Kész. Lefőtt a kávé, ennyi volt. Liebe Gäste, Badeschluss. Sajnos kaptál egy másodpercet az első, és még egyet a második körön is. Nagyon sok volt a beledadogás váltáskor, azt hallottuk, hogy a váltóval szenvedsz. Igen, kézzel próbáltam váltani, hát ha úgy jobb lesz, de nem lett jobb. Nem tudom, nekem a játékosság hiányzik úgy belőle. Ortolos, nem? Igen, és hátulja az semmit nem csinál, csak jön utána. A ergonómia meg minden tök szuper, az ülése nagyon kényelmes, tök jól ülsz az autóba, minden. Így mondom, én kézzel próbáltam, de már a rajtnál se segített, tehát kézzel is úgy lassan váltott. Erőben egyébként tök jó lenne, csak pont ami kellene a dinamikához, azok a megtorpanások, meg az, hogy kicsit a fenekét is mozgassa, az nekem az hiányzik. Úgyhogy ez valószínűleg teljesen más stílusba kéne menni, hogy ezzel gyorsan tudjál menni. Nem sírunk azért a 48-2-ért se, meg a korábbi 49-es BMW-ért se, illetve hát Alpináért, ami egy újabb márka volt, csak jelzem a listámból, mert nem BMW. Jövő héten lesz velünk Volkswagen Arteon, ami nagy kedvencem, mikor autót próbáltam vásárolni, akkor János majdnem rábeszélt egy olyanra, csak még elfelejtették, hogy mennyibe kerül. Nem hoztam azt a kellő mennyiségű készpénzt magammal, tehát lesz jövő héten és laptiming, addig pedig kövessetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, jövő héten találkozunk, sziasztok! Ne érd be kevesebbel, használd te is azt, amit Bútor Róbert. Kérd az olajcserét szerelőttől Eneosszal. Digitális tartalomszolgáltatás az Xperion-tól. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól.
Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGép Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.